A következő epizódban a tetőszerkezetek farészéről szeretnénk beszélni, a szaruzat kialakításról, az ellenléc és lécváz elkészítéséről. Manapság a tetőszerkezeteknél 10x15-ös szarufákat használunk 90 cm-es szarufa tengely távolságokkal, 5x5-ös ellenléceket használunk, ezek az ellenlécek biztosítják a megfelelő beszellőzést az ereszvonalunkban, illetve 3x5-ös tetőlécet használunk, ezekre a tetőlécekre fektetjük majd fel a cserepeinket. A felhelyezett tetőfóliánkra elhelyezzük az ellenlécünket. Az ellenlécünket ugyanúgy, ahogy a tetőfóliánkat, körülbelül egy 1,5-2 cm-re a cseppentőlemez vonalával följebb. Ráhelyezzük a tetőfóliára, közvetlenül szarufának a tetejére, és ugye olyan méretűre vágjuk az ellenlécünket, hogy a következő fóliatoldás tökéletesen elférjen az ellenléc mögött, tehát a szaggatott vonalig érhet föl az ellenlécünk a fólia aljától. Az ellenléceknek a rögzítését minimum 100-as horgonyzott szöggel végezzük el. Mindig az alsó sornál kezdjük a tetőlécezésünket, feltesszük az alsó sor lécet, és majd ehhez mérten a cseréptípus függvényében kialakítjuk fölfelé a tetőlécezésünket. A tetőléceknek a rögzítését minden esetben 80-as horgonyzott szöggel oldjuk meg. Következő lépésként felmérjük az első lécsorunkat, amely cseréptípustól függően változni fog. Hullámos cserepeknél 33 cm lesz az első léctávolságunk, sík cserépnél pedig 30 cm. De nagyon-nagyon fontos megjegyezni itt azt, hogy ellentétben a mezőben történő lécezéstől, itt az első felszerelt lécsorunknak az elejétől, a külsejétől mérve határozzuk meg a következő lécsor felső távolságát. Tehát a felszerelt lécünk elejétől az első lécünk tetejéig lesz 33 cm, és ez egy hullámos tetőcserépre készített első sor lécezés lesz.